Én Brandon vagyok, és ez itt egy Skype PvP videó lenne, és itt van velem Jessica. Sziasztok! És Strankika, vagy ilyen. Sziasztok! És Tarkania. Jó, na ez. És a Skype PvP-zni fogunk. És most én is vidizek. Hát akkor menjünk. Szerintem most kezdjünk Gödörben. Ja, Én nem megyek bele Gödörbe. én se. Én belemegyek. Aha, vagy mégse. Onnan nem jössz ki. Fussunk. Mert? Mert itt van hátul Arnold. Gyerünk, lög le! Akit én most lelöktem. Hú, hallod, jó hátra ment az. Hallod, nekem alig sebezett. Biztos most valami szarkarddal volt. Ja, lehet. Hallod? Én Tassival vagyok. Hát, én nem, csak sima diakarddal. Hát a hullasztó. Ja, azt hittem már Jessica. Hallod, én átcserélek egy diakardra. Hát én el is adott kardjával vagyok gazdas, és sebzek valami sokat. Én is átcserélek egy diakardra. Nekem nincsen, az a baj. Ott egy gyerek. Nekem az egész chestem nagy ugráspotival van tele. Mivel? Ó, itt van egy. Nagy ugráspoti. Hallod, megyünk Mögötted izéért. szép. Diasapkáért. Menjünk. Este felé az a baj, hogy kevesen vannak, és akkor kevés a kill. Ti Kevés holnap a gyerek, lesztek? kevés a kill. Ja, mert pontosan 22:50 van. Ja. Ott egy Jessica. Mennyi pénzem van amúgy? Rohadt kevés. Na! Te miért támadsz meg engem? Ki? Eli gyerek megtámadott. Bocs. Itt van. Itt van. Ennyi voltam. Neki. Te is meghaltál? Lesétált! Te ki? Menekült előlem. Azt a rohadt ilyen pontos lövés. Perki. Pedig itt van lent Gugyma. De jó, rám dobtál. Jó. Tudom, hogy te vagy Gugyma, csak nem érdekel. Azt jól lelöktem. Meg jó, kicsaptam Gugymát. Ja, bocs. Ja, hullasztó. És leesett. Olyan, halad átjönnek és leesnek. Jó, ilyen köcsök. Nem igaz. Bocs. Hol vagytok? Itt vagy. Ez egy gomba. És bezzeg rám jön ez a nyomoronc gyerek. Gombán vagytok? Hát ott Aha. volt. Gratulálok! Ja. Azt hittem, hogy kaptam. Perkit. Nekem volt egy tankom. Valaki ad egy diakardot vagy valami kardot? Na, nincs csak kardom. Ja, én adok mindjárt neked egy diakardot. Jó, Gyere el mellett. megyek. Hoppá, magamat is lemérgeztem. Gratulálok. Garat? Jaj, várj. Ott van. Ez csak... Ja, tényleg. Ez máshoz Van nincs. egy tankod? Nincs. Akkor hadul. Azt hogy tudnám lehívni? Akkor én mondtam, hogy akkor hadur. Ja, nincs. Itt egy vaskard. Mik ezek az epikus lagok? De hol vagy? Ott van Jessica. Ott vagy Jessica. Ott
Ott egy gyerek, ott a hullasztó. Elhullasszom. Mondtam. Ez az volt nála almácska. Öljétek meg. Jessica, kell egy diakard? Aha. Ja, a hullasztó, befostatok? Ott van. Kösz. Adok egy ilyet is. Te már hány perccel veszed már, Jessica? Ja, kösz. 5. Én is. 10 perces lesz. Aha. Yes! Ez a nyomorék mindig nekem jön, bocs. De ki volt az? Mindig nekem jön ez a BB 1999. Kaja. Kéne aranyam, én meg fogok dögleni. Itt jó hullasztó. Megölöm. Hullasztó 12 kinyílt. Megöltem. Oké, és oda szedtem. Aha. Eléggé szarszated volt, mondhatom. Hát ő zsoldos. Nekem is tudtok adni egy zsoldost. De Tudok. hiányzik a izém. Ki lő? De mindig nekem jön az a gyerek. Kilő! Hátba. Persze Ott nyomori. lövöldöz! De miért mindig nekem jön az a gyerek? Ennyi. Ez homokos, vagy mi? Na, hol vagy? Itt van. Itt a zsoldos. Milyen nyomoréknak most hátba megyek. Azaz, fut, csak is le, maradt. Front. Már még 3 perc, aztán vége. Nekem. Ja, nekem is. Aztán én szerintem megyek. Jaj, bocs. Én is bekakáltam. Ja, meddig lehívom a kittet, addigra már le fognak lökni. Ott Jó. egy frút gyerek. Meg fog szalni. De hogy fogok? Ez az, kinyitjátok. Ne, átjött Gugyma! De ez milyen hacker? Nyíltok ki Gugymát. Bocs. Van egy szívem. V4. Hallod, V4-es ledobtam. Csinálj már az apró gyerekkel. Ott egy MH plusz. Nem áll! Valamelyik átböldött. Hát engem is. Engem meg lelökött, ezt beledögöttem. Annyi pénzem van? Meg 2 perc. Megyek diamellesért. De megvan a fullos diám. Per kit, nem kell kit. Tarkania, adsz majd 5 sima aranyalmát? Majd, ja. Jó. Hát most nem lettél lesz a nyomorék. Majd Na kell. jó, hallott, szerintem nekem ez a videó ennyi is lett volna. Még 1 percünk van. Nem baj. Na én Akkor 1 percet inkább vagyok. előbb fejezem be. Jó. Na akkor gyertek Kobra, és akkor befejezzük. Én szerintem... Várjál, lástam. Na, hova menjünk? Kobra. Félszívvel engem biztos, hogy meg fognak halni. Jó van, na, addig bírd ki. Na, akkor ez a videó ennyi is lett volna, tetszett, akkor dobj egy lájkot, iratkozz fel. Én Jessica voltam, vagyis Anika, és itt volt velem Stark, Sziasztok! és itt volt velem Mester. Látok? Sziasztok!